A méhnyakrák szűrés fontosságára hívták fel a figyelmet a hétfői előadás és kerekasztal beszélgetés keretében a Városházán. Az esemény a székesfehérvári Májva Virágpont szervezésében született meg, mely a Májva Virág alapítvány részeként a méhnyakrákkal és az egyéb nőgyógyászati daganatokkal foglalkozik. Az a feladatunk, az a célunk, hogy minden nőnek felhívjuk a figyelmét arra, hogy a méhnyak szűrés milyen fontos, a méhnyakrák megelőzhető. Ezen kívül egyéb nőgyógyászati daganatokkal is foglalkozunk, tehát minden esetben célunk a prevenció, illetve ha betegek fordulnak hozzánk, a teljes betegutat végig tudjuk kísérni. A Májva Virág Alapítvány 11 éve működik Magyarországon. Nagy Tóth Ildikó maga is a méhnyakrák túlélője, és betegsége után küldetésének érezte, hogy többet foglalkozzon ennek a betegségnek az okával és megelőzésével. Így 2013-ban megalapította a Májva Virág Alapítványt, amely ma már az Európai Méhnyakrák Megelőzési Héten 200 ponton működik országosan. Nagyon fontos az, hogy most már 11. alkalommal szervezi meg a Májva Virág Alapítvány ezt az Európai Méhnyakrák Megelőzési Hetet, amely arra hivatott, hogy igenis hívjuk fel a figyelmet a méhnyakrák megelőzésére, hiszen fantasztikus dolog az, hogy van olyan daganat, amit meg tudunk előzni, nem csak észrevesszük és nem csak diagnosztizáljuk, és ugye a megelőzés két erős lába van, az egyik a HPV elleni védőoltás, a másik pedig a rendszeres szűrések. Az eseményt Östör Anna Mária, egészségügyi és sporttanácsnok nyitotta meg, aki kiemelte, hogy Székesfehérvár az elsők között vezette be a HPV-oltást még 2008-ban, és azóta is nagyon fontos a város számára a figyelemfelhívás. A megnyitó után Bognár Beáta szülésznő és Erdélyi Nóra citológus tartott előadást, melyet egy kerekasztal beszélgetés követett. A beszélgetés témája a nők motivációja és demotivációja volt a méhnyakrák szűréssel kapcsolatban. Vendégként részt vett Zoltán Erika énekesnő is, aki szintén megküzdött a méhnyakrákkal. Az, hogy nőgyógyászhoz járjunk, és hogy citológiai a vizsgálat hozzátartozik az életünkhöz, ez egész egyszerűen a mai napig még nem természetes a nők számára, amit bevallom őszintén, én magam nem igazán értek, de ha már van egy ilyen kezdeményezés, és ez egy nagyon-nagyon okos és nagyon jó kezdeményezés, akkor természetesen örömmel próbálom a magam részéről, a magam hátterével, erejével, sok-sok felkiáltó jellel fölhívni a figyelmet erre. Magyarországon a harmadik leggyakoribb daganatos betegség jelenleg a méhnyakrák, és évente mintegy 1500 nőt érint. Ezért is nagyon fontos a figyelemfelhívás, hiszen a baj akár egy egyszerű nőgyógyászati vizsgálat alkalmával felismerhető, és így időben segítséghez fordulhatunk.